Ez azért nem normális. Már veszem így. Ez a kasú. Nem újságos jó, mert erősebb lesz. Igen. Gyerünk, Maxi, mozog. Durva lesz ez csöndbe végigizélnom. Nem is tudom, bedobálta. Nem baj, hogy nem tudtál végezte. Gólt is kaptuk. Szép. Féle. Gyerünk, Máté. Csani, passzol, Csani! És gyerünk a kapu elé! Szép. El a középre. Nem szállt középre. Csöndbe vagyok. Marci, sok lábunkkal van, megtartok. Talán, gyere egy kicsit mélyebbre. Gyerünk, Máté, legyen meg! Nincs senki. Gyere, Gergő, gyere a szélére, Gergő! Ne vesz is labdát, Csani! Marci, menj az Tovább, gyönyörű! Vidd le, Kittyó! Kaput találj el! Figyelj erre! Máté, ezt tartsd rendben! Máté! Nem hiszem el, most miért nem fogjuk ezeket? Közben még nem tudja, azt elkezdik el. Ugye nagy erővel megnyújt, akkor beviszi a közben. Hát én nem tudom. Vedd el! Gyönyörű, Csani, menj följebb! Miért arra indulunk most el? Nem tudom, ilyenkor mindig. Mert biztos. Talán nem kell lesz oda. Gergő mögötted! És ott te meg maradsz, hogy üresen nézd, ott jön a srác a túl, gyere még mélyebben, és akkor nem rúgják át fölötted, mellette. Menj oda! Egy valaki menjen! Gyerünk tovább! Úgy van, hamarabb! Gergő! Gyere ide vissza, mondott a Csanád. Legyen meg elég a tarts, úgy van. Gyere, állj vissza. Gyere te is vissza, a Csanád elég ott a gyerő. Segíts oda! Vegyük el, Kittyó! Úgy van! Gyerünk tovább! Még nem fordul. Úgy van, Kittyó, másik oldal! Gyönyörű! Tovább! Támad meg! Lövés! Gyerünk és fordulj! Csani, adjuk be hamarabb! Nem baj az! Szóljál neki hamarabb, mert nem tudta, hogy jössz! Úgy van! Szép volt.
Lőni fog! Gyerünk! Úgy van. Szép Poti! Hát de ne beszólásra mondjuk már. Akkor kirúgál? Onnan látta. Ha utatok még egy harmadikat, és akkor házra meg tudtok egyezni. Verények sértegetik a bírót, ez nagyon durva. Ezt azért nem engedni. Az a baj, nem sérti. Még tényleg van? Mármint játékot? Meg hát én lelkemet is, hogy ilyet mondom. Gyere, csere van! Na, fiúk akkor. És indulsz is, Barni! Vissza! Ez az! Marci, szélre, figyelj a szélsőre. Meg is van. Az jó? Jaj, de jó! Megint. Hajrá, sí! Semmi más nem Segíts! Ott van! megint igaz, jó. Ez az Igen, Marci. sok csapat örülne neki, sok viszont nem, de... Kapuron lövés akar rá. Vagyunk kapszállítási mód kéne menni. Jakab, mutassál már valamit! Tedd vissza és indulj el! És indulsz, Barni! Na, Kuris, de lesz! Úgy van! Ne! Nem, soha! Ez nem igaz. Ez nem igaz. Kettőt kell. Már itt a kettő. Ágyjuk. Jó. Mondom, itt reggelit mutatszom. Ott be, ott be! Mi? Erről korábban! Még mindig megvan! Szép! Szép, meg is van. És megvan! Indul! Barninak! És megfordul! Szerintem játszunk kapufára. Játszunk! Ne, akkor már vezetünk. Akkor már 2 meccset gyertünk. Akkor már nyertünk 2 meccset, igen. Fogadjuk, nem bírjátok eltalálni a kaput. Ilyenkor szoktam mondani, hogy célozza a kaput. Akkor biztos jönnek. Tedd le! Földre! Nem is van! Somat elúszom. Megy a Jakab, indulj el neki, Jakab! Gyerünk, Barni, gyerünk! Segíts neki a másik oldalt valaki! Mindig ott van! Na! Úgy van! Na végre! Szép volt! Van a baj, gyerekben! Gyerünk, Marci! Jegyenlítetek! Szép! És indult már nincs! Szép! Labda, Levi, labda! Na, még mindig ott van! Marci! Nem baj, jó van! Szép volt! Egyedül vagy, nézzék! Hajrá, sí! Gyerünk tovább, Marti! Levi, indulj el neki! Ez az! Gyerünk! Barninak!
Labda úgy van. Gyere Barni! Szép Barni! Szép! Jó! Gyere van! Figyeljetek, fiú! Figyelj, sok lábunkkal! Szép, gyere! Menjél, Barni! Dani nem haladt el, ott úgy van. Legyük át! Szép Soma! Úgy van Barnus, nagyszerű! Vigyázz, Barni! Erőzd meg, Zalán, erőzd meg! Zsidus is! Gyerünk, Barni! Ott a Boti! Még mész, még mész! Jó! Meg lesz, meg lesz. Szép Barni! Szép! Szép volt. Marci, sok lábmunka. Meg is lesz Barni, meg lesz! Ne legyen mögötted, Marci. Hátul ember. Lépj oda ki! Szép! Meg is van! Az de szép! Az! Ez az. Azért! Nyugi, add oda! Ez egy sárga lap. Már nem lövöd rá? Lője rá, lője rá. Ott a Marci. Lőd rá. Én rálőni. Jó is. Az a... Jó volt. Nem volt eset. Hát igen, de hogyha nem balett mozgulatot csinálja, akkor nem is van. Már meg lesz! Szép! Gyerünk! Még menjen, zombi! Ne hagyd, Zombi, ne hagyd! Szép! Bravo, zombi! Gyerünk, hajrá! Szép! Szép volt, zombi! Jó, léptél, zombi! Márk oda! Szép! És oda! Gyerünk, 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 gyerünk! Nem jól csinálj! Menjél meg át! És menjél, Barzom! Ajajaj. Csak is lesz! Azt szaladj rá. Meg lesz! Meg lesz! Zombi, gyerünk! Nem baj. Úgy van. Végezd el gyorsan! Végezd! Nem kell megvárni. Csináld! A pályára 8-an. Zombo, gyerünk! Márk utolérek! Szép! Még fogod! Gyere Zombi vele, gyere! Ez az, ez az. Menjél be! Ó, basszus. Jó volt. Menj vissza! Az jó. Szép! Gyerünk, zombi, húzd meg! Csináld neki a helyet. Na, még van! Támadás rá is. Az mi volt? Jesse van nálam papír zsebkendő. Rácsetek hatos. Állnál föl! Gyere, Gyere, Zalán, maradj!
Esélytlenül. Lenyalogatta az orrot. Mert így látszik, hogy... Igen, ha valószínű, ilyen. Márkusz megvan! Engedd ki, engedd ki! Engedd ki! Nem jó! Gyere föl, Zsombi, gyere, gyere! Ne hagyd! Szép! Jó volt, Ákos! Vigyázz, Zsombi, gyerünk! Ne hagyd! Gyerünk, gyerünk, gyerünk! Gyere, gyere! Gyerünk, zombi! Az de jó! Labda legyen! Remi labda! Ne! Még